Szeretettel köszöntöm a kedves jegyespárt, akik szándékaik szerint a mai napon házasságot kívánnak kötni. Köszöntöm a tanúkat, akik vállalták azt a megtisztelő feladatot, hogy egy életen át bizonyítsák kijelentésüket, valamint köszöntök minden kedves megjelent vendéget. Helyet lehet foglalni. Kedves Zsófi és Laci, ezen a világon minden csak akkor mutatja meg igazi arcát, a teljesség és boldogság lehetőségével együtt, ha vállaljuk tiszta szívvel, önzetlenséggel és fáradhatatlanul egy közös életet, közös sorsot. Két lélek, egy gondolat. Két szív, egy dobbanás. Mindannyian keresünk valakit, egy különleges szemét, aki majd megadja azt, ami hiányzik az életünkből. Valakit, aki képes társaságot nyújtani, segítséget, biztonságot. És néha, ha nagyon keressük, megtaláljuk azt, aki képes mindhármat. Vannak, akik évekig kutatnak, és a világot bejárva keresik életük párját. És van, akinek elég, ha egy fesztiválon figyelmesen körbenéz. Egy nap, ami más, mint a többi. Két ember találkozása születésük napján. Két élet, mely egy gyönyörű nyári napon, július 22-én látta meg a napvilágot. Két szív, mely egyszerre, egy közös napon dobbant, akkor még nem is sejtve, hogy később egyek lesznek. Véletlenek nincsenek, a sors is így akarta. Az első pillantásotokat követően egyik találkozás a másikat követte. Kölcsönös szeretet alakult ki, és nem volt számotokra kérdés, hogy ti egymásnak vagytok teremtve. A szerelmeteknek a távolság sem volt akadály, hiszen az, amit a szívetekben egymás iránt éreztek, őszinte. Bizalmatok és hűségetek egymás iránt kölcsönös. Kapcsolatotok óta már többször örülhettetek barátaitok, családtagjaitok boldogságának. Több alkalommal vettetek részt közösen esküvőkön. Így, ahogyan már meg is jegyeztétek, közös hobbitokká vált az esküvőkre járás. Viszont ez a nap más, mint a többi. Ez a ti megismételhetetlen nagy napotok, és most családtagjaitok, barátaitok a ti boldogságotoknak lehetnek tanúi, és örülhetnek veletek együtt. Az egymásra találásotok óta eltelt idő elég volt ahhoz, hogy bizonyságot szerezzetek arról, hogy társatokban megtaláltátok az igazit, azt az embert, akitől hevesebben ver a szívünk, aki elvarázsol, megnevetted bennünket, letörli arcunkról a könnyet, és karját nyújtja, amikor szükségünk van rá. Önként szabad elhatározásból jöttetek ide, tele reménnyel, vágyjal, szeretettel, hogy egymásnak hűséget fogadjatok. A legszebb emberi érzés vezetett erre a helyre, a szerelem. Egyik írónk szerint az igazi házasság jóval az esküvő előtt kezdődik. A tiétek 2016. július 22-én kezdődött, így most csak egy pillanatnyi időre és aláírásra van szükség ahhoz, hogy a házasság hivatalos kötelékét megalkossuk, de egy életnyi szerelem, elkötelezettség, megbocsátás és kompromisszum kell, hogy maradandó és örök legyen. Kedves házasulandók, házassági szándékotokat a törvényben meghatározott módon bejelentettétek. A bemutatott iratok alapján megállapítottam, hogy házasságkötéseteknek törvényes akadálya nincs. A mai napon megjelentetek, hogy előttem és tanúitok előtt ezt a házassági szándékot kijelentsétek. A házasság azonban csak akkor válik érvényessé, ha egybehangzó kijelentést tesztek házassági szándékotokról. Ehhez az ünnepélyes pillanathoz megkérlek benneteket, tanúitokat, a kedves vendégeket szíveskedjenek felállni. Megkérlek titeket, forduljatok egymással szembe. Először a mennyasszonynak,
majd a vőlegénynek teszem fel a kérdést. Kijelentede dr. Szilágyi Zsófia, hogy az itt jelenlévő dr. Katona Lászlóval házasságot köt? Kijelentede dr. Katona László, hogy az itt jelenlévő dr. Szilágyi Zsófiával házasságot köt? Igen. Megállapítom, hogy dr. Katona László és dr. Katonáné dr. Szilágyi Zsófia a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében egybehangzó igen kijelentésük alapján házastársak. A kedves vendégek helyet foglalhatnak, az ifjú párt arra kérem, hogy az előbb szóban tett vallomásotokat aláírásotokkal is hitelesítsétek, és ennek a bejegyzésnek a hitelesítésére kérném fel a két tanút, először a feleséget kérném fel aláírásra. A férjet kérem fel aláírásra. A feleség tanúját. És a férj tanúját. Kedves tanúk helyet foglalhatnak, benneteket pedig arra kérlek, hogy fáradjatok közelem. És megkérlek, forduljatok egymással szembe, és fogjátok meg egymás kezét. Megfogom a kezed, és megígérem neked, hogy az élet rögös útján végig elkísérlek. Boldogok leszünk, hisz őszintén szeretlek. Amíg szívem dobogni fog, hozzád hű leszek. Kedves házas pár, a világnak szinte minden táján az egymás szerető emberek jegygyűrűt, csillogó karikát húznak egymás ujjaira. E két aranykarika gyűrű jele annak a köteléknek, amely szívetekben köttetett. Nemes és tiszta, mint az az érzés, amely bennetek van, és végtelen is, mint az egymás iránt érzett szerelmetek. Mindketten teljes odaadással, hűséggel, szívetek szeretetével őrizzétek egy gyűrűket. Azt adom, mi a legnagyobb, a szívemet, mely útra kelt és felkutatta a tiedet. Rejtsd el, őrizd, éltess engem, és én veled leszek, s te leszel a mindenem. Ezeknek a gondolatoknak egyében megkérem a férjet, húzza felesége ujjára a gyűrűt, és mondja utána. Zsófi, fogadd el tőlem ezt a gyűrűt. Zsófi, fogadd el tőlem ezt a gyűrűt. Szeretetem és hűségem jeléül. Szeretetem és hűségem jeléül. Most a feleséget kérem, húzza férjem ujjára a gyűrűt, és mondja utánam. Laci, fogadd el tőlem ezt a gyűrűt. Laci, fogadd el tőlem ezt a gyűrűt. Szeretetem és hűségem jeléül. Most két égő gyertya áll az asztalon, két láng, két élet, mint eddigi életetek szimbólumai. Legyenek jelképei a múltnak, a két külön útnak, amin megismerkedésetekig jártatok. A mai napon egy új közös élet kezdődik számotokra. Kérlek benneteket, hogy közösen gyújtsátok meg a középső szálgyertyát. És amivel lángra lobbantottátok, majd pedig fújjátok el. A fellobbanó láng jelképezi a mai nappal induló házas életeteket. Ahogyan a lángok összeolvadnak, úgy életetek minden perce összefonódik. A múlt, a jelen és a jövő. Mától e két sors egybefort,
és egy úton halad tovább. Ha ez így lesz, akkor elmondhatjátok. Igazán, akkor kezdődött az életem, amikor megismertelek. Igazán, veled teljes az életem. Tiéd a szívem, tiéd a kezem, hűségem és becsületem. Érzem, homlokom alatt zsibong, a legszebb nyugalom. Találtam egy embert, örökre hozzá tartozom. Foglaljatok helyet. Kedves házasok, ma egy szívvel, egy akarattal jöttetek ide, és mondtátok ki a boldogító igent. Amikor arra készültem, hogy megírjam nektek a köszöntő szavaimat, bizony nehéz dolgom volt, hiszen mi újat is tudnék mondani két embernek, akik ennyire szeretik egymást, kitartanak egymás mellett, jóban és rosszban. Kívánom, hogy a házasságban járjátok együtt az utat, amíg csak lehet. Öleljétek át egymást, ha jön a hideg. Ha fogytán a levegő, engedd a másikat lélegzethez jutni. Ha keskeny az ösvény, légy kész elől menni, és ne félj őt követni sem. Bízz magadban, bízz benne, mert a házasság útja az örök szerelem. Kedves Laci, megosztottad velem, hogy szereted Zsófiban azt, hogy tiszta szívéből szeret téged. Szeretlek, mint anyját a gyermek, mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint a fényt a termek, mint lángot a lélek, test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók, amíg meg nem halnak. Te nagy kincset találtál magadnak, az igazi társad. Vigyázz rá, és teljes szíveddel szeresd őt, hisz most már te jelentesz számára mindent, az otthont, családot. Nézd meg most jól fiatal feleségedet, aki testben és lélekben, ünnepi öltözetben ül melletted. Ilyen szépnek lásd majd őt, sok-sok év múlva is. Őrizd meg kedvességét, szépségét, arca mosolyát. Légy vele mindig gyengéd, megértő és türelmes. Kedves Zsófi, megosztottad velem, hogy szereted Laciban azt, hogy elfogad olyannak, amilyen vagy. Úgy szeret, ahogy vagy. Gondoskodó, jó szívű, tiszta lelkű ember. Nézd meg jól férjedet, szíve minden szeretete a tiéd. Az életben mindig ilyennek lásd őt, őrizd meg sok éven keresztül irántad érzett őszinte szerelmét. Teremts meg számára a szeretetben meleg családi fészket, hogy mindig örömmel és vágyakozással térjen haza. Ilyennek lásd őt sok-sok év múlva is, boldognak, akire a nehéz perceidben bármikor számíthatsz. Őszintén kívánom, legyen mindig időtök egy pillanatnyi mosolyra, mert a mosoly az arc ékszere. Nevetni, mert a nevetés a lélek legszebb zenéje. Játszani, mert a játék a fiatalság titka. Szeretni, mert a szeretet gyógyít, nem csak azt, aki kapja, de azt is, aki adja. Nagy öröm számomra, hogy legszebb hivatali kötelességemnek eleget téve, mint férjet és feleséget először én köszönthetlek. Ezen az új úton én indíthatlak el benneteket. Őszintén kívánom, hogy házasságotokban teljesüljön minden, amit elterveztek és elgondoltok. Kívánok nektek rengeteg szép és örök emléket, sok közös élményt. A június 22-ét nem jelzi a naptár piros betűvel, de kívánom, hogy számotokra egy életen át piros betűs ünnep legyen. Szertartásunk végén az alábbi idézettel búcsúzom. Sorsunk egybefor, együtt megyünk tovább. Az élet viharában te vigyázol rám. Köszönöm, hogy szeretsz, hogy hiszel nekem, hogy megosztottad velem az életed. Veled szeretnék megöregedni, együtt sírni és nevetni, és egyszer majd úgy meghalni, hogy csak téged tudtalak igazán szeretni. Engedjétek meg, hogy elsőként gratuláljak, és nyújtsam át az emléklapot és a házasságkötést igazoló okmányt, ezzel nagyon sok boldogságot kívánva.